Nem kell tőle félni, lőni kell. Hallod, amikor már csak a BB-m csattan? Gránátot meg készítsd elő. És gránát. Ja, jó. Jó. Tiszta. Jó hangzik, nem? Most lő. Zárkózz föl. Lőd ki. Tudod? Nézz előre. Bocs, nem éreztem! Hol? Fuck! Bocs! Bocs! Inkább lőj, azt jobban megérzem! Visszaáll! Ott van bent, egyből szembe is, gyerünk befele! Indulás! Gyerünk! Lősz! Gyere! Megvolt! Nem állsz meg, mész be és lősz! Gyerünk! Nem állj meg! Gyerünk! Mész és lősz! Akit eltalálnak, kilőnek! Menjél! Szembe! Nem lő! Lőj el! Jó, megvolt! Gyerünk gyerekek! Egyik balra, másik szembe lőj! Fedezd, ott van! Te már jobbra nézel! Tereim, balra nézek! Menjél! Megvolt! Ez az, fedezékbe mész, te már véded azt! Nagyon jó! Nem menj messzire, maradj így, gyere! Megyünk, visszaállunk! Még egyszer megyünk! Ott van! Megvolt! Ablakba! Megvolt! Yes. Semmi baj! Figyelj, megint összeszedjük magunkat, egymás mögé állunk. Egyet ott kilőttünk. Van az ablakba egy, gyere! Kilőttek? Figyelj, én arra nézzek, te arra is megyünk. Gyerünk! Te velünk vagy? Velünk vagy, jó? Figyelj, fönt van az ablakba! Figyelj, itt van egy! Egy megvan! Ja, azért nem talál a csó, csak kiesett. Meg! Ez szor. Jó, gyere, menjél föl, nézzük meg a területet! Biztosítsan, ne fordulj, az valaki nézze, nézem! Menjél föl, nézzétek át ketten! Két ember, többiek arra néz, fedezzék be! Oszlop mögé mész! Fedezzék mögé! Menjél bátra!
Megyek veletek! Kontakt! Ha szólsz, kontakt! Hangosan jelzett, hogy megvolt. Tudjuk mi is. Jó. Túloldal. Tiszta. Jó. Mehetünk le. Megyünk oda. Zárkózz föl. Jó. Biztosíts. Jó, te nézzel jobbra. Balra csináljátok meg! Balra csináljátok meg! Nézd a segélyt jobbra, biztosíts neki, hátba lövik! Nézem a jobb oldalt! Tisztíts ki! Mindenki megy balra! Gyorsan! Nem erre, az a bal! Megvan, akkor gyerünk tovább! Volt? Szép volt, ez a srácok. Na, így van, látjátok? Tiszta volt? Jó volt? Király volt. Szép volt? Meg volt egy találat, amit nem éreztem meg. Faszomba. Jó, hát tárom a tanulát talált. Jó volt. Bocs, nem éreztem. Nem éreztem, ez puha, annyira puha volt itt. Lehet tártartó. Azért mondtam, szóltam. Ne, az annyi. Tudom, hogy te ezzel nem problémázol. Nem. Én azon elfogadom, mert ez nem.